In a recent interview, Hungarian Minister for National Economy Martin Nagy highlighted the fruitful cooperation between Hungary and China across diverse sectors, emphasizing that this cooperation is underscored by a relationship founded on mutual respect. Tiszteljük egymást, tiszteljük, amit elértünk, és tiszteljük egymás kultúráját. 2023-ban összesen 13 milliárd eurónyi beruházást tudott Magyarország vonzani, nagyjából 8 milliárd euró kínai befektetésekhez kapcsolódik, ami persze a következő években fog megvalósulni. Itt külön kiemelném a Bank of China, aki 21 éve van Magyarországon, majd megjelent a Chinese Construction Bank is fiókként, illetve üdvözölhetjük a Chinese Development Banknak a képviseletét, és most kínai gazdaság befolyásolja a globális gazdaságot, és akár Magyarország teljesítményét is. The minister said China is on the right track based on a strategic thinking, noting China's successful development of the electric vehicle ecosystem as an example. A kínai gondolkodás, ez egy átfogó stratégiai gondolkodás, fejleszti a külkereskedelmet, fejleszti a tőkekifektetést és fejleszti az infrastruktúrát, a logisztikát is. Az elektromos autózás az egy ökoszisztéma. Általában napelemből, töltőállomásból, nem csak otthon, hanem a utak mentén is, és áll magában az elektromos autóból és az akkumulátorból. Ugye Kína egyszerre fejleszt mindent. Commenting on the EU anti-subsidy probe into Chinese EVs, the minister said protectionism is a dead end for economic development. He regarded the investment accompanying China's EV industry growth as an opportunity for Hungary. Azt reméljük, hogy a világ erről lefordul, és a protekcionizmus mindig megmutatta, hogy ez egy tévút, egy zsákutcába viszi a gazdasági fejlődést. Csak is a verseny kényszeríteti ki azt, hogy Európában a versenyképesség emelkedjen. Jelennek meg kínai elektromos autógyártók, akkumulátorgyártók, akik sokkal jobb minőséget képviselnek, mint a nyugati autógyártók. Magyarország ennek helyet adott, és a bizalmat meg is szerezte, hiszen Magyarország egy jelentős elektromos autógyártó, illetve akkumulátorgyártó központtá vált.